Nem szabad elfelejtenünk azokat az eseményeket, amik 1944-ben történtek Magyarországon, mondta Matos Kálmán, szervező azon a megemlékezésen, amit Bonyhádon tartottak a holokauszt magyarországi áldozatainak emléknapján. A II. Világháború előtt Bonyhádon a lakosság 20%-át zsidók tették ki. Nagy szerepet játszottak a város kulturális életében, és a gazdaság fellendülésében is jelentős részt vállaltak. Mi számunkra, illetve a jövő generációja számára fontos, hogy tudják azt, hogy ez a város, ez a hajdani jólétét, a hajdani fejlődését nagyon sokban köszönhette a svábok, székelyek mellett a zsidóságnak is. Az eseményen felszólalt Bonyhád város polgármestere Filóné Ferenc Ibolya is, aki a megemlékezés kapcsán felidézte a múltat. Bonyhád zsidósága az 1700-as években telve reményekkel új hazát keresve telepedett le ide. Nem csinálhattak bármit, csak amit engedélyeztek számukra. Geiger András, a Mensch Alapítvány alapítója azt fejtette ki, hogy az emberi elvekkel ellentmond, ha kiközösítünk valakit, mint ahogy ezt tették a zsidósággal is. Ez fontos, a mai napig is tudják, hogy nem szabad egy társadalomnak akárkit kinevezni mumusnak, bűnbaknak. Nem lehet senki se bűnbak. Se zsidók, se cigányok, se feketék, se külföldiek, senki se. Se melegek, senki. Minden ember megérdemli a tiszteletet.